Az adás előtt szomorú hírrel kell kezdenünk. Mély fájdalommal tudatjuk, hogy barátunk Bakóné Maros Rita, akit a fórumon és egyéb online felületeken Mahúz néven ismertünk, múlt hét péntek éjjel tragikus hirtelenséggel elhunyt. Emlékét szívünkben örökké megőrizzük. És hát természetesen ilyenkor együtt érzünk egy ászoló családdal. Mahúzzal én Sopronba találkoztam a soproni találkozón ebben az évben. Egy hihetetlen energikus élettel és mindenféle kedvességgel, aranyossággal teli embert ismertem meg ott. Egyszerűen mindenki megdöbbente nála a vaperek közül az eset előtt, és hát természetesen osztozunk a gyászban és a fájdalomban. Illetve aki úgy érzi, hogy ettől többet szeretne, az látogassa meg a Fekete Fórumot. Ott szervezzük a temetésre, illetve a megemlékezésre az utat. Nekem nem volt szerencsém ismerni Ritát, úgyhogy közvetlenebbet nem tudok mondani, de szeretném részvétemet kifejezni a hozzátartozók felé. És akkor folytassuk az adást a jól megszokott menettel. Sziasztok, Charlie vagyok, ez itt a Párásító Podcast. Akik ma velem vannak? Fitzsor Zoltán, azaz Fifika. És Pifku Krisztián, alias Mujó. Hazaért a macska. Yeah. És már nem cincoghattok. Milyen volt? Nem tudom, tehát az emberbe él egy kép Londonról, amíg nem jár ott, aztán utána egy egészen másik kép fogalmazódik meg benne. Nyilvánvalóan elektromos cigarettát használóként. Én azt gondoltam, hogy sokkal több vaper van kint, vagy legalábbis sokkal többbe fogok találkozni, illetve látni az utcán. Nem ez történt, legnagyobb megdöbbenésemre alig-alig lehetett vépelő emberrel találkozni, pedig hát nyilvánvalóan az összes olyan helyen megfordultunk, ami Londonban érdemes megnézni, ugye 10 napot tartózkodtam kint, ebből 8-at Londonban. Az első vépelőt egyébként pont Stonehenge környékén találtam meg. Átlagban Ego, illetve aztán láttam Spinner 2-t is, de nagyjából ebben a méretben használja mindenki odakint az eszközét. 5 font környékén van a likvid, egyáltalán nem olcsó. Volt szerencsém egy indiai tulajdonosnak az e-cigi sarkába bebocsájtást nyerni, tehát az üzletnek volt egy ilyen picit is eldugott sarka, ahol az e-cigarettákat árulta. Hoztam egy eldobható Blue Sky e-ciget, ami azért ennek a kategóriának valahol a csúcsát képviseli, majd erről nyilvánvalóan lesz egy szétszedős videó, hogy ez mennyivel másabb, mint az egyfontos eldobhatós. Csináljuk már azt, hogy egyet kisorsolunk a hallgatók között. Hát egyet hoztam, Charlie, azt meg szét fogom szedni. Nem szedett szét. Nem. Vagy egy zacskóban elküldjük neki, hogy tessék itt van. És kint két út van, vagy az 5 fontos likvidet veszed meg. Itt a kínai úriember boltjában azt hiszem egyetlen egy likviden volt cinke, a többi az ilyen cinke nélküli erősítézőjelben zugkeverő történetnek tűnt, de 5 fontba került, illetve a Cloud 9-nak van az 1 fontos üzletekben 5, azaz 5 milliliter 18 mg-os likvidje 1 fontért. Figyelj már, az biztos, hogy az a Cloud 9 volt? Ami az a Cloud 9, igen, az a Cloud 9. Hazahoztam két 5 millis likvidet, amiből az egyik az abszolút kifogyott, az a dohányos volt.
Érzésem szerint a Cloud9 az valószínű külön gyártja ezeket az üvegeket az egyfontosoknak. Három íz van, van egy dohányos, egy mentolos, meg egy seris. A seri az olyan, mint a savanyú cukor, tehát abszolút, tehát szívható, semmi gond nincs vele, csak nem erre számít. Az a dohányos az egy ilyen abszolút, hát ilyen büdös dohányos íz, még azt is mondhatnám, hogy valahol a Y széria aljára emlékeztet. A mentolos az meg egy aránylag borzasztó enyhe mentolos ízzel rendelkező, egyébként abszolút ízletlen. A mentolon kívül semmi nincsen. Ez jó, ez aránylag borzasztó. Aránylag borzasztó. 18 mg volt írva rá, hát ugye a TH-ból ítélve vagy sokat pihent az üzletben, vagy nincs benne annyi nikotin, de nem. A London az önmagában pedig, hát gyerekek, lapos, koszos, hát egy idő után ilyen téglahány ingered van, mert minden ház téglából van, tehát és mind maximum két emelet magas. A közlekedés az aránylag jó volt, Stonehenge az gyönyörű egyébként, de 10 méternél közelebb nem mehetsz egyetlen kőhöz sem. Bár nekem bizonyos vakon túrások szélérő sikerült hasonló kavicsokat összebányáztam. Ezt nem is hallottuk. Ezt majd kiköhögjük. Ez olyan, mint a hold kőzet lenne. Igen. Természetesen föl van töltődve energiával, tehát itt van mellettem is közben. Tehát ha valasz valami alapzajt, akkor ez a Stonehenge kavicsok energiájától van. Illetve voltam Salisbury-ben, a katedrálisban, ami Európa első épített katedrálisa, amikor 1100 környékén építették. Az gyönyörű volt, ingyenesek a múzeumok odakint, de hosszabb távon, tehát nekem ez a 10 nap is hosszúnak tűnt, és Charlie kapaszkodik meg, mindenki iPhone-t használ. Tehát. Hát de nem nekem kell kapaszkodni. Iszonyú nyomás alatt vannak odakint, a buszon, ja, és még a taxik. Hát az a gyerekek, tehát ez a... Az egyébként egy óriási élmény szerintem kint ezekkel a Black-ekkel utazni. Először, de amikor már a 20. jön veled szemben, ezzel a borzasztó dizájnnal, amit oda tettek, ez... Nem, szerintem ne a dizájn néz, hanem a funkcionalitást. És ha beszállsz, akkor baromi kényelmes, baromi nagy, kényelmesen elférnek a lábadnál a csomagjaid, akár be tudsz pakolni még a libavásárról is kosarat benne az állatokkal. Nekem nagyon bejött, tetszettek egyébként, de hát ízlések és pofonok. Ami megjegyzendő még, hogy ezek az Ego szettek odakint is hasonló áron vannak, hogy nálunk, tehát nincs olyan nap alatt, ilyen 8-tól 12 ezer forintig lehetett őket kapni. Ugyanaz a kínai, ugyanaz a blisteres kiszerelés, illetve hát ha egy picit márkásabb volt, akkor ugyanolyan, de kicsivel drágább, ilyen 12 ezer forint körül áron lehetett hozzájuk jutni. Ennyi. Tehát én emlékeztek rá, amikor volt a vapor megmozdulás, és valaki írta, hogy oda ment Londonba, megbeszélt helyre, és nem volt ott senki. Tehát ezt így abszolút el tudom képzelni, hogy nincs. Rengeteg a magyar odakint, tehát bementünk egy török étterembe, természetesen magyar volt a felszolgáló. Stonehenge-ben magyarok próbáltak tőlünk enyhén csiszolt angolsággal kérdezősködni, de közben apuka anyukának magyarul mondta, hogy mit mondjon neki. És mondtuk, hogy nem kell fordítani, mert Stonehenge egyébként arra van, és nyugodtan menjenek ott az emelkedő fölfelé tovább. Tehát vicces dolgok voltak. Kétszer sütött a nap 10 nap alatt. Ennyi. Ugorjunk. Te jössz, Krisztián. Ó, igen, én vagyok. Android Powerrel, ha már ennyit beszéltetek az iPhone-ról, CloudBits-nél sem telt el esemény nélkül az elmúlt hét, és lehozott egy blogposztot, amiben a nemrégiben Cerulean-szi, vagyis Lorianoki vaping témába szokott blogolni. Neki megjelent egy rövid írása a Lenseten, amin
amiben azt próbálja bemutatni, hogy mégis milyen érzés neki a közegészségügyi megmondó embereknek a hozzáállása ő hozzá, mint a vaperhez, meg az az egész szemétség, amit az elektromos cigaretta társadalom nyakába próbálnak zúdítani. És aztán ennek az őszinte rövid szösszenetnek az lett a vége, hogy a kinti egészségügyi, közegészségügyi megmondók neki mentek szegény hölgynek, és a keresztüzet is leszették róla, és ennek a kapcsán Clive Bates tovább fűzte a gondolatmenetet, és előszedett olyan jellemvonásokat, amik leginkább a bulikra, angolul buliknak hívják őket, magyarul talán legjobban úgy lehetne fordítani, hogy azok az emberek, akik kényszert éreznek arra, hogy a náluknál gyengébbeket zaklassák és bántalmazzák, ez mindenki ismeri őket, aki a nagy gyerek, aki elveszi az ebédpénzt a kisebbektől, a suléba, stb. Tehát ez a fajta mentalitás. Tehát azokat a jellem hibákat, illetve jellem karakterisztikákat veszi sorra, amik ezekre az emberekre jellem, és egészen érdekes párhuzamokat sikerül felfedezni a ilyen zaklató, rosszindulatú elemek és a közegészségügy hangadói között. Néhányat felolvasnék a teljesség igénye nélkül, hát ha mindenki ráismer egy-két közszereplőre. Ezek az emberek általában karizmatikusak, könnyedén elképzelhető, hogy olyan pozíciót töltenek be, ami fontosnak számít valamilyen szempontból. Nagyon magabiztosak. Könnyedén hihetik azt, hogy belezavarodok itt a hirtelen fordításba, elnézést, tehát könnyedén gondolhatják azt magukról, hogy valami önzetlen dolgot cselekszenek, vagy valami nagyon fontos dolgot csinálnak. Olyan érzést keltetnek másokba, hogy ők rendkívül megbízhatóak, és lehet rájuk támaszkodni. Körüllengheti őket az érinthetetlenség levegője. Az ő tetteiket megkérdőjelezni, kérdőre vonni abszolút nem irodalmas. Álságosak ezek az emberek, megrögzött hazudozók lehetnek. Spontán találnak ki megfelelő dolgokat, ami éppen alkalmas arra, hogy a saját igazukat támasszák alá vele, függetlenül attól, hogy ez igaz-e vagy sem. Nagyon meggyőzően tud érvelni, és ezáltal megpróbálja meggyőzni környezetét. Nem nagyon szeretnek figyelni, igazi gyümölcsöző beszélgetést nem nagyon lehet velük folytatni. Meg vannak győződve a saját kvalitásaikról. Nem nagyon tudják megkülönböztetni a zaklatást és a hatalommal való visszaélést a vezetéstől. Tehát így ilyen, ezek a fajta dolgok vannak benne. Ezen kívül manipulatívak, vonza őket a hatalom, nagyon szeretnének mindenféle dologra befolyást gyakorolni, teljesen szubjektív a jóhoz és a rosszhoz viszonyított értékrendszerük. A jó az mindig az, amit ők próbálnak csinálni, a rossz pedig minden más és mindenki más, aki valamiképpen ellenkező oldalon áll ezekkel szemben. És a többi, és a többi, és a többi. Tehát itt nagyon hosszan megy tovább a lista, de talán némi párhuzamot ti is felfedezni véltek az utóbbi időkben megnyilatkozó közegészségügyi nagykutyákkal kapcsolatban. És érkezett is rengeteg komment a Clive posztja után, ebből lefordítottam az egyiket, mert nagyon jó kommentek voltak. Hát, ha tanulságos, ugye minket mindenki hallgat, még a közegészségügy megmondó emberi is hallgatnak, hát a tanulságos, hogyha szembesülnek ezzel. Ezt írja az egyik kommentelő a WHO kapcsán. A WHO alapító okiratának bevezetője úgy definiálja az egészséget, mint jó fizikai, szellemi és szociális állapotot, és nem pusztán a betegség hiányát. Ennek alapján a köz kirekesztése, elzárása, piszkálása és sértegetése alapvetően kizárja ezt az állapotot, így a közegészségügy, mint szakma, nem látja el a legalapvetőbb feladatát, annak elvégzésére alkalmatlan. Bölcs dolog lenne nem elfelejteni azt sem, hogy milyen módon terjedt el az e-cigaretta. Nem költséges reklámkampányok által, bármennyire is szeretnék ezt a világgal elhitetni. Szájhagyomány útján terjedt el, egyik dohányos adta tovább a másiknak a frissen megszerzett élményeit és tapasztalatait, míg el nem érkeztünk oda, ahol most tartunk, hogy több mint 2,1 millió angol vaper van. Ez ugye angol vonatkozásban értelmezendő.
Ha mindezt el tudtuk érni, akkor biztosak lehetnek benne, hogy nem ez az egyetlen téma, amiről beszélgetni szoktunk. A közegészségügy arcainak totális alkalmatlansága, a hazugságaik, a bizonyítékok elferdítése, a megcsapott bizalom szánalmas mélypontja ugyanúgy téma. És ezek a beszédtémák bizony terjednek. A teljes szakmájuk kezdi elveszíteni a hitelét, napról napra hatványozottan nő a bizalmatlanság velük szemben, ahogy több és több ember beszélget erről, és terjed népi bölcsesség formájában. Választó vízhez érkezett a közegészségügy, akkor is, ha ezt a tényt kényelmetlen elfogadni. Olyan választó vízhez, ami lassan minden álláspontjukat elkezdi megkérdőjelezni, nem csak az e-cigarettához való hozzáállást. Javaslom, gondolkodjanak el ezen. Sosem akartunk többet az őszinte és nyitott bizonyítékokon alapuló véleményütköztetésnél, ezzel szemben ideológiai előítéletekbe és egy teljesen másik iparral és termékeivel szemben táplált 40 éves ellenérzésbe ütközünk mindenütt. Az ajtó viszont még mindig nyitva áll. Az ajtó még mindig nyitva áll. Mindannyiunk érdekében kérem, lépjenek át rajta. Úgyhogy közben nyitva van? Igen. Természetesen. Csukott ajtó fájdalmas. Szóval így! Nekem ez a Dr. Jekyll és Mr. Hyde leírás tetszett ott, hogyha ha van rá tanú, akkor ártatlan és bájos, de ha nem látják, akkor gonosz és bosszú álló. Hát. Hát tényleg, ha megnézzük az elmúlt hetek eseményeit, ugye másfél-két hónapot, ami a WHO körül is volt, meg az összes ilyen elmúlt másfél-két évben történt e-cigi szabályozás kapcsán fölmerülő dolgot, egészen elképesztő, hogy milyen jelen hibákat haigálnak két kézzel felénk ezek az emberek, akik arra esküdtek föl, hogy majd a mi egészségünket, ami ugye nem csak a fizikai egészségünkre, hanem a pszichés és egyéb jólétre is vonatkozna, hogy ezt fogják védelmezni. Nagyon úgy néz ki, hogy nem ezt csinálják. Egyébként ehhez valamilyen szinten kapcsolódik a következő hír is, mert ugye ez a Planet of the Vapes oldalon jelent meg, ami előtérbe hozza azt a rengeteg hülyeséget, illetve a kikiáltott baleseteket, amik szerintük az elektromos cigaretta hatása, illetve az elektromos cigaretta következtében előfordultak. Nem tudom jobban kifejezni. Konkrétan pont ezek a tűzesetek, amit hogyha ugye úgy vizsgálunk, hogy kiragadjuk a kontextusából, és azt mondjuk, hogy tűzveszélyes a töltő, az akkumulátor, ezáltal veszélyes az elektromos cigaretta, mert hiszen tűzeseteket lehet ennek felróni, akkor igen, hajlamosak vagyunk ezt elhinni. Viszont itt van egy jelentés, amiben az Egyesült Királyságot vették alapul, a teljes felnőtt lakosságot szám szerint, és 2011-es, 2012-es adatokat véletlen tűzek által okozott balesetekkel, illetve halálesetekkel kapcsolatban. És ahogy néztem, ugye azt írták, hogy 2.100.000 e-cigaretta felhasználó van csak az Egyesült Királyságban 2014-ben, és a véletlen tüzek által okozott e-cigaretta baleset egy év alatt 57 volt, 113 volt két év alatt. A halálos áldozatok ezek közül, és itt csak az e-cigarettáról beszélünk, amit az e-cigaretta okozott halálos balesetet, írd és mondd egy darab. És akkor ezt vizsgáljuk meg ugye a számok tükrében. Tehát az egyik oldalon az van, hogy megnézzük a dohányosokat, és a véletlen tűzesetek számát millió emberre vetítve 267 darab tűzeset volt dohányosok által előidézve per év. Mellé tehetjük egyébként még azt a bődül... Igen? 2673. Ebből a szempontból... Nem, én a véletlen tüzet mondtam per millióra vetítve. Jó, hányos évente. Az rosszat nézek. Igen, és ott van még ugye a haláleset a száma, ami 8,4 millió per év per dohányos. Itt most nem csak azt veszik ugye figyelembe, hogy elalszol az ágyban és dohányzol, az picit sok lenne.
És akkor a 267 tűzeset per dohányossal állítsuk szembe a vapereket, akiknél ugyanez a szám 27 darab volt per év, per millió főre levetítve, és 0,48 századmillió haláleset évente. Na, és akkor egymás mellé lehet rakni ezt a két számot. A véletlen tűznél ott csak egy tízes szorzó van, a másiknál már jóval nagyobb a különbség. Még egy jó ok arra, hogy támogassák az emberek a vépelést, és nem csak azért, mert sarkosítani kell, hogy már pedig, hogyha valaki dohányzik, akkor öngyulladással el fog hamvadni, és az elektromos cigarettának mennyivel jobb a halálozási mutatója ilyen szempontból, hanem tényleg egy biztonságosabb alternatíva. Hát persze nem lehet kisebbíteni, illetve elbagatelizálni a lehetséges baleseteket, tehát valóban, amit már sokszor mondtunk, mint egy telefonakkumulátor, mint egy telefonakkumulátor töltés, szóval odafigyelően és értően kell kezelni minden helyzetet és eszközt, és akkor ezzel is, tehát nem csak az egészség minősége lesz jobb, hanem tényleg egy jóval biztonságosabb alternatíváját nyújthatja a cigarettázásnak, az elektromos cigarettázás. Úgyhogy így, hát ez lett volna az érem másik oldala. Tehát ez az, hogy nem szabad soha egy számot saját magában vizsgálni, meg kell nézni, össze kell valamivel hasonlítani, hogy a másikhoz képest ez mennyivel több-kevesebb nagyságrendileg is, és azért itt látszik a számokon, hogy borzasztó nagy a különbség. Így van. A másik dolog pedig az, hogy amikor mi lasszót dobunk az értelmetlen alacsony ómon tekerők nyakára, és próbáljuk őket visszafogni, akkor az azért van, mert nem akarjuk, hogy ebből hír legyen, illetve hogy ezt a statisztikát javítsák, ami még aránylag ugye igen-igen alacsony. Hát azt kell, hogy mondjam sajnos, hogy ez nem ezen múlik, az az egyik. A másik, hogy igen, valószínű ezen is múlik, de podcast társunk Mújó a megmondhatója, hogy nem alacsony ellenállást tekerve is micsoda sérüléseket szerzett. Láttátok azt a képet? Igen. Igen. Tehát amikor valaki a sorját a saját kezével próbálja meg leszedni a kazánról, az bizony ilyet tudom. Nem, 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 ott nem akartál leszedni, csak egyszerűen azt hiszem, hogy rászorult, és a menetet fogtad meg, ugye, Mújó? Hát nem volt más, hát ugye a módnak az 5-10-es feje, ahhoz, hogy forgasd, meg tud fogni, ahhoz ki kell tekerni, mert másképp nem tudod megfogni. És az nem volt nálad zsebkendő? A zsebkendő nem segített, mindent kipróbáltam már, és ugye türelmetlen voltam, és aztán... Szarvasbőr! Szarvasbőrt is próbáltam, nem ment. Én egyébként elmondom neked, hogy analógiáját tekintve majdnem ugyanez, a vízköves csapot akartam ugye a fejét kitekerni, és sehogy nem sikerült, és nem volt akkor a fogóm, amivel át tudtam volna fogni. Bementem a szobába, a nadrág széjat kivettem a nadrágomból, megfogtam vele, és egy könnyed mozdulattal ki tudtam tekerni. Azt hittem, hogy és mindent kipróbáltam már. De alapvetően, hogyha mondjuk megnézed a kuzinak az 5-10-es fejét, az eléggé vékony, és csak úgy tudod csavarni ellenkező irányba a kazánnal, hogyha nincs rajta ugye a csövön. Ezt mert is meg kell, hogy cáfoljam. Veszel egy kevéske szigetelő szalagot, és úgy ragasztod rá, hogy az 5-10 csatlakozót is, meg a csövet is, tehát mintha egybe szikszalagoznád. Aha. És akkor utána gyakorlatilag ez kontraként fog működni, tehát odaszorítja az álló csőhöz, a merev fix csőhöz, és ha megfogod, akkor sokkal könnyebben ki fogod tudni tekerni. Én ilyen hát voodoo varázslatokkal szoktam még
operálni. Ez látod, nem jutott eszembe, de a probléma alapvetően az, hogy két nagyon vékony és csúszós fémfelületről van szó, mert ugye a kájfun aljának az alsó elem is egy eléggé vékony valami, és amire igazából rá tudsz fogni kézzel, az a két menet, amit csavargatni kell, hogy ellenkező De én irányba ezt nem hiszem forgass. el, hogy egy vékony bőrdarabba nem tudtam volna ugyanúgy ráfogni, mint ahogy a Esküszöm, figyelj kezeddel már, de figyelj már, ráfogtál. ráfogott egy vékony bőrdarabbal. A kezén. Ami, Sajátomban. igen, a kezén Nem, volt. egyébként Oszi mondta, az Oszi tippje jött be, sok tippet mondott, de betettem már mély hűtőbe, aztán kiszedtem, és az alsó felét egy mikróba fölmelegített pohár vízbe áztattam egy darabig, hogy majd az másképp tágul, és nem, semmi nem ment. Oszi mondta, hogy mi kezdtű. Igen, ám, viszont párom már aludt, és nem kelthetem föl. Az éjjel közepén, hol egy gumikesztyű beleszorult a kájfun az 5-10-es menetbe, úgyhogy kénytelen voltam megvárni a másik napot, és a gumikesztyűvel tökéletesen gyönyörűen szétjött, csak hát este még türelmetlenkedtem. Egészségügyi gumi is jó, Krisztián, csak ne a vazelines verziót választ. Nem volt más. Szétvágtam egy, hogy hívják, ott egy postás gumit, és köré tekertem, hogy azzal fogjak rá. Semmi nem ment, a gumikesztyűvel ment. De hát addigra már éjjel hidd volt. El, hidd el, hogy ment volna postás gumi is, csak aznap már olyan idegállapotban voltam, idegállapotban értik, idegállapotban, hogy ez az, hogy föl kell állni, fél óra szünet, újra neki esni. Ha máshogy nem kalapáccsal. Hát olyan nincs, hogy nem lehet szétszedni. Vízpumpa fogó. De hozzáteszem, ez is egy remek bizonyíték arra, hogy meg kéne szabadulni az 5-10-es menetektől végre, és valami rendes patent csatlakozó megoldást kitalálni. Pont ez, hogy mondtad, hogy patent, én az én agyamban már nem is menetekben gondolkozom, hanem valamilyen ilyen bajonetzáras, ami... Az, az. Bedugod, az, elforgatod, igen, kész. Kattan egyet, érzem, hogy kattan, hogy feszül a fém a fémnek, a fizikai kontakt meglegyen, tök jó lehetne. Jó. Fejben már megvan. Na de egyébként, hogyha beszéltünk itt az előbb a Kaifunról, voltak azért érdekes történések, vagy nem is tudom, hogy mondjam, a Fastek házatáján, ugye, mert a héten elkezdték észrevenni az emberek, hogy nincsen Typhoon klón fönt. Eladták az összeset. Fönt a shopban. Igen, így is hozzá lehetne állni. Tehát ez a, igen, ez a pozitív marketing, hogy annyira jó, hogy eladtuk az összeset, nem tudunk annyit gyártani, de hát ismervén a gyártói kapacitásokat Kínában, 10 000 per nap. Igen, amikor odaírnak ilyen számokat, akkor ebben ne bízzunk. Kaptam én a Favorit Shoptól egy levelet, így is mondhatnak, elfogtunk egy levelet, illetve kettőt. Egy postagalamból. Igen. Kikerült az internet adó. Mondom először azt, ami ehhez kapcsolódik. Beszélt velük, mármint hogy a Smoker Store-ral, ugye a Typhoon kazánok készülékek fejlesztőjével a Duda, és azt az információt kapta, hogy is mondjam ezt szépen, tehát operatíve valami elkezdődött. Az elmúlt időben elkezdődött valamiféle márkaoltalom, védjegyoltalom, nevezzük, ahogy akarjuk. Levédették a logót, a kazánok és modoknak a formáját, a méreteit, a műszaki jellemzőit, és a többi, és a többi. Tehát márkajelzés nélkül sem lehet már igazából legálisan forgalmazni, és hívhatjuk The German-nek, hívhatjuk, mit tudom is én, Typhoon GT Silver Edition-nek, vagy ahogy akarjuk, vagy csak Typhoon-nak, vagy... Itt már a névváltoztatás nem segít, hiszen vették a fáradtságot, és gondolom nem kevés pénz egy ilyen márka is védi egy oltalmat elindítani. És meglépték ezt. Az információ az az egyébként, hogy nem csak ők, hanem egy ilyen védés dacszövetséget fognak kialakítani az európai, és gondolom nem csak az európai gyártókkal, és együttesen fognak föllépni ezzel, ez ellen.
Duda írta Fasteknek is, tudod, mint egy lelkes vásárló, hogy szeretett volna venni, de nincs, mi van. És azt a választ kapta, természetesen valami sablon szöveg, hogy ragassza be. Nem azért nincs, mert elfogyott, hanem jogi problémák merültek föl. Tehát elindult a gépezet. És megosztotta egyébként ez az itthoni elcigis társadalmat is. Én csak elfelejtettem, ez az én hibám. Tegnap dobtam ki a kérdéseket, hogy tegyék föl. Ugye a párásító podcastnek a Facebook csoportjába, és Andor Várkonyi, illetve Várkonyi Andor alias Clairvoy, alias a rettenthetetlen. Az volt az első kérdésem, mennyibe kerül egy jó mikrofon. Ezt neked címezte, gondolom, de nem is ez a lényeg. Az ötödik, hatodik beszélgetési... Kinek? Nekem biztos nem. Jó, oké. Okay. Tehát, és akkor egy picit itt át is csapnék egyébként az olvasói kérdésekbe, mert hogy a Szűcs Péter írta, hogy miért nincs a Fasztek klónoknál csere, ha már nem megfelelő a minőség. Egy posztban láttam, hogy a Typhoon klónpaletta valami jogi ráhatásra eltűnt a Fasztek kínálatából, ez jó is, meg nem is. Ha a magyar átlag keresés is ötszörös lenne, akkor nem fájna, hogy 10 000 helyett 50 000 egy jó kazán. Nem vitatom, hogy az 50 000-es eredeti jobb, megbízhatóbb, ezért nem is igen kell élni a garanciával, ami legalább van, de nekem akkor is sok az 50 000. Ha nincs klón, sosem tudom meg, milyen is lehet a GS élmény. És erre ráfűzött Lackó Attila kazántársunk, és ha nem tudom, olvastátok-e, kialakult egy diskurzus, mindenki egy picit védte a saját álláspontját, és igazából nem tudom, hova lerakni a voksomat. Mert az a baj, hogy amiket én láttam, azok nem ütötték meg az én inger küszöbömet. És nekem nem volt Typhoonból sem, meg Kaifunból sem klónom soha. Csak ugye láttam mindig a videókat, hogy itt ezzel szenvednek, ott ez van eltörve, amott az a tömítés nem jó. Tehát nem gondoltak bele, lehet, hogy az M plusz egy gyártó, aki másolja azt a terméket, nem ugyanazt a minőséget hozza, még egymáshoz képest sem. Illetve az szerintem pedig jó hasonlat egyébként, amit az Attila írt, hogy egy Ferrari és egy Swift is elvisz a Tesco-ba, csak a minőség más. Én azon gondolkozom ez ügyben, hogy én nem vagyok nagy fasztökről rendelő, de speciál Typhoon klónom nekem is van, mert egy időben kacérkodtam a gondolattal, hogy legyen egy olyan, és rendeltem egy klón pusztán abból a célból, hogy megnézzem, hogy egyáltalán klappol-e vagy nem klappol. És erre tök jó volt, hogy baromi olcsón megtudtam, hogy igazából ez nem egy nekem való kazán, pusztán már attól kezdve, hogy 1 mm-re vastag, mint bármelyik módon. És ebből a szempontból ez egy tök jó kis manőver volt, hogy olcsón megúsztam, hogy kiderüljön, hogy igazából én nem szeretnék Typhoont használni. De bocsánat, hogy közbevágok, de ezek csak olyan dolgokat mondtál, ami, tehát hogy nagyobb, mint az összes többi, ami az adatlapról is ismerhető tény, tehát persze, ezért nem persze kell megvenni. A másik meg, hogy mondta, és sokan mondják ezt, hogy de problémás beüzemelni, meg nem úgy működik, meg na, pont ez az, hogy nekem soha nem volt ezzel olyan szívásom, mint amiket a fórumon lehet olvasni. Persze, mindegyikkel vannak. Igen? Hogy abból a szempontból meg neked van igazad, hogyha valaki ki akarja próbálni, akkor hiába vesz egy klónt, mert nagyon kicsi az esélye arra, hogy ne legyen valami olyan probléma, amit alapvetően a Typhoon konstrukciónak fog betudni, esetleg ahát, hogy a klónt hibáztatná, mert nem tudhatja, hogy miről van szó. A másik, ami meg nekem eszembe jutott még az ügyben, hogy nagyjából 150 000 féle kazán van. Tehát, hogyha valaki egy Typhoon kazánt akar, mert neki egy Typhoon kazánra van szüksége, akkor megveheti a Typhoon kazánt. Hogyha erre valamiért nincsen módja, akkor nincs vége a világnak. Tényleg kis millió féle kazán közül lehet választani, ami speciál nem Typhoon klón és pénztárca barátabb. Igen, egyébként azt jól leírta az Attila, illetve Attila az nélkül, hogy pont ezt mondta ő is, hogy ha nincs meg a megfelelő anyagi háttér, még
még az analógra is ugye nagyon szűkösen kaparta össze a pénzét, és aztán jött a vágott dohány. De mondjuk rendelkezik azzal az értő tudással, érdeklődéssel, ami egy akármilyen RBA kazánhoz, vagy egy ilyen készülékhez, tankhoz kell, utána olvas, akkor is még mindig ott van, hogy még mindig ott van az, hogy hát ennyi pénzt nem fog tudni érte adni. Tehát van az a, fölrajzolta azt a három archetípust egyébként. Van az, aki kevés pénzű, de amit az előbb felsoroltam, tehát megvan az elhivatottsága. Aztán van az, akinek úgy írta, hogy kicsit jobban bejött az élet, ők egyből megvehetik az eredetit. És aztán ott van, azt mondja, hogy a fogalmatlanok csoportja, akiknek lövésük nincs, mit akarnak, fogalmuk nincs, hogy működik, csak látták valakinél, aki megmondta nekik, hogy rendelj a fasztekről, mert a haverom is onnan rendelt, sokkal olcsóbb, ő majd segít, majd megmondja a frankót, megveszi ezt a 50 ezer helyet, megveszi 5-6-8 ezer forintért, hozzá vesz egy 100 wattos boxmodot, mert most az a mainstream, és aztán meg megy a mindenféle Facebookos csoportokba, hogy kell beüzemelni, most lát ilyet először, és jó eséllyel utána találkozol a hirdetésével, hogy kétszer használt kazán, klón kazán eladó. Igen, tehát benne van rengeteg mérnöki munkaóra abban, hogy ez így működjön, ami nagyon egyszerűnek tűnik, de biztos nem az első fémdarabból sikerült megcsinálni mondjuk ezt a GT-t sem. És mellette leírta Attila is, hogy akinek nincs pénze ilyenre, az nem veszi ilyet, vagy ne vegyen ilyet. Akkor vegyen egy protankot, vagy vegyen bármi mást, vegyen egy... Én is tök jól el voltam az elején a Vivi Novával. Nem volt azzal semmi gond. Persze, aztán megérzi az ember, vagy megtapasztalja, hogy mennyivel másabb, és tényleg nem hiszi el, hogy fú, jobb a gőze, jobb az íze, jobb. Jobb, de hogyha... Na, hogy mondják ezt? Addig nyújtózkodj, ameddig a takaród ér. Igen, itt alapvetően Vivinova árba akar az ember egy tájfú minőséget megkapni, ami önmagában abszurd. Igen. És én sose fogtam föl egyébként, hogy már csak ha az anyagárat nézzük is, egy borzasztó föltől elrugaszkodott összegekért lehet Kínából bármit, csomagolással, szállítással, és ugye hozzátesszük nekik a munkaerőt, a raktározást, logisztikát, minden szarral együtt megvenni úgy, hogy nekik ezen még haszon van. Tehát valahol spórolni kell akkor. Abból, amit elmondhatok idáig, két dolog jött le nekem. Az, hogy azok, akik vitatkoztak hülyeségről, vitatkoztak, tehát nem 50 ezer forint, egy GS csak 31.700. GT-ről beszéltünk. GS-t mondtál, Charlie? Nem, GT-t mondtam. Majd hallgass vissza magad. Az nincs, olyan nincs. Az olyan nincsen, 31.700, és mondjuk 42 a GS, de az se 50, tehát ezek a fölfelé kerekek. GS-t mondta. A GT. Csak mondom, mert hogy GS-t mondta. Hallgass vissza majd magad. Jó, tehát 42 a GT, 31.700 a GS, tehát... és 9000 forint mondjuk a GS-nek a klónja, 9700, tehát egy harmadáron kapja meg bárki. De hogyha mondjuk a következő fél évet a Vivinobájával tölti el, és az 500-700 forintos betétjeit cserélgeti, akkor lehet, hogy a két hetente, másfél hetente a betétekért, és majd ugye le fogja ejteni, eltűnik, megint egy új kazán, és nézegette most ezeket az alsó fűtőszálas kazánokat, 9-10 ezer forint a cserélhető betétes dual coil, már annyira nem könnyen felújítható, mókolható kazánok, amiknek az íze köszönő viszonyban nincs a tájfunnal, azért rá fog jönni, hogy egy fél év spórolással simán lehet egy eredeti GS-e vagy GT-je, és onnantól kezdve gyakorlatilag megszűnt ez a problémája.
Érted? Hát Hát ez igen. a... Egyébként én Igen, megértem, igen, igen. megértem azokat is, akik sokalják, mert hát azért valljuk be, hogy tényleg sok, hogyha egy magyar minimálbérhez, mondjuk egy 47 ezerből bárki megél egy hónapig, azt ugye elmondták már sokszor a tévében is, Persze, kenyérhéjú, meg vízen. de szóval azt akartam belőle kihozni, amit kivertél a fejemből, hogy igen, én annak örülnék igazán, hogyha ennyire kardoskodunk amellett, hogy eredeti, már hogy nem mi, hanem most én vagyok a Smoker Store, akkor és sikerül ezt így végigvinniük, végig verekedni, akkor tök jó lenne, hogyha egy picit ezt az árban is lehetne majd látni. És mondjuk egyszer azt látnánk, hogy nem annyiba kerül, és akkor ne lovagoljunk a számokon, teljesen mindegy, szerintem az analógiát megértette mindenki, ez 50 ezerrel is, hogy nem 50 ezer lenne valami, hanem mondjuk 45 vagy 40, hiszen az ő piaca is nagyobb lesz azáltal, hogy nehezebb beszerezni, Ez az egyik, a vagy másik lehetetlen pedig az, beszerezni. hogyha folyamatosan látnád az innovációkat. Egyébként az pont a Smoker az, amelyik egyébként már elég régóta mindig azért valamivel innovál a piacon. Ugye jött az éj, jött most a büdös bogár, tehát mindig van valami, Fordítok amivel... azoknak, akik nem értik, az I és a Scarabeus. Azt egyébként halkan súgom neked. Tudod, hogy fejlesztik a GT2-t? Ugye, csak én meg még halkabban mondom, hogy Neki már van. az Alibabán egy több cég árul Typhoon Jó, de ez most off. Tehát, Eye-t. hogy Off. ugye Tehát arról beszéltél, hogy fejlesztenek folyamatosan. ha valami sikeres, akkor az meg fog jelenni Kínában. Olyan szempontból a Smoker Store, Dudával ezt beszélgettük, nagyon jól csinálta, hogy az egyik legkisebb online kereskedőnek fogta meg a tökét. Mert az Alibabát, azért valljuk be, a világ legnagyobb online kereskedőjét, marha nehéz lesz megfogni. De ha képesek lesznek az Alibabát megfogni, ugye az Alibabának van egy ilyen egyes rendelős alrészleg az Express, hogyha azt képesek lesznek megfogni és betartatni velük ezt a dolgot, akkor onnantól kezdve lehet, hogy a többi gyártó is fölbátorodik, valamilyen szövetségbe tömörülnek, és mi vaperek, még egyszer mondom, tehát én nem feltétlenül az árban akarom látni, én az újabbnál újabb fejlesztésekben, készülékekben és kazánokban akarom látni, mert ez a fajta kínai hozzáállás pontosan ezt fogja elmosni. Tehát lehet örülni az olcsó kínai klónnak, csak nem lesz jövőre olyan kazán, amire azt mondnád, hogy hűha, hanem itt megáll a fejlesztés, mert tönkre mennek a fejlesztő cégek. És ha Nem belegondolsz, akarok egy nagyon szomorú nem. dolgot hozzáfűzni egyébként, hogy a fejlesztésnek viszont, bocsánat, hogy közbe szólok, Charlie, csak ha már ilyen európai cégekről van szó, és fejlesztenek gőzerővel, hogyha honosításra kerül ugye az EU-s e-cigis direktívás vonal, akkor elnézést a kifejezésért megcseszhetik, mert az innovációt olyan szinten fogja bekorlátozni, hogy ihaj. Úgyhogy most még 2016-ig még tobzódhatnak, és hozhatják a jobbnál jobb újításokat, de utána nagyon durván megszorul a nadrágszél. Most itt a méretre és Igen, kazán méretek és konkrétan tárolás. erre gondolsz. Vagyok, jaj. Hát tudod, hogy akkor is innoválni fog, mert akkor az előírásoknak megfelelően fog innoválni. Tehát annak az lesz valószínűleg a hozadéka, hogy ugyanekkora gőzt fogunk kinyerni egyre kisebb készülékekből, elő fog érni az Unió. Ugyanaz lesz Szuper. egyébként, mint Likvid amerre kompressziós eljárásokat így, hívnak tehát liquid ideológusnak. visszanyerés lesz. Ugyanaz lesz szerintem, mint ahogy a telefonok trendje is ugye az volt, hogy bazi nagy volt, elmentünk a kicsi felé, aztán Aztán megint megint hozta a nagy tepsi, és lettünk. aztán jönnek majd az új akkumulátor technológiák, be fogják ide is vezetni, és akkor már hülyén fog kinézni egy 23-as kazán mondjuk egy picsányi kis hüvelykújnyi, vagy kisújnyi csövön, úgyhogy akkor lejjebb fognak menni, és ott is fejleszteni fognak, mert ha belegondoltok, olyan nagy truvájt
A tankos kazánoknál, felújítható kazánoknál a Kaifun és a Typhoon óta nem nagyon láttunk. Jó. Működési elvét tekintve az biztos, hogy ez a kétféle rendszer működik. Ugye azt tudjuk, hogy a Typhoon is önmagában az elvet azt azért nem semmiből találta ki. Nyilván ez egy fejlesztésnek a következménye, ami sok-sok kazán típusban fölelhető, volt már azért előtte is, de ők voltak az elsők, akik ebből tényleg egy használható, tökéletes terméket tudtak a piacnak prezentálni, és én most is megemelem a kalapokat előtt, vagy a kalapomat előttük, fél éve én csak a GS-t használom, semmi más, és teljesen meg vagyok vele elégedve. Eredeti? Figyelhet, hogy GS mondod. Eredeti. GS. Én tudjátok? Még Stonehenge-be is velem volt, úgyhogy beszélt az energiát. Ma madár látta. Azt nem akarom mondani, hogy még a kép is kín van rólad, ahogy a Temze mellett állsz, és a híd előtt a magasba emeled a GS-t a kuzival. Tehát az örökké valóságnak mi is oltárt emeltünk ezzel a képpel. És tudjátok, ha már kijártam, bemutattam még a Starbucksnak is, de ez igen. Aló. Igen, mondtad, hogy tudjátok? Ja, tudjátok, hogy mit tudjátok ezzel az egész pasztek és eredeti, nem eredeti hiszti kapcsán. Én azt nem értem, hogy miért érdekli ez a paszteket. Alapvetően ugye az Európában, vagy az Egyesült Államokban van, bárhol egy ilyen eredeti érdekvédelmi szövetség alakul, az nem nagyon van kihatással a kínai gátokra, lévén Kínában nincsen szabadalmi törvény. Úgyhogy ők ezt halál nyugodtan gyárthatják és értékesíthetik. Na ezt a kérdést én is föltettem a Dudusnak, és azt mondta, hogy nem igazán tudjuk, hogy mi van a háttérben. Ott lehet szerintem ezt egyedül megfogni, és ez viszont gáz lenne az Alibabánál, hogy már ez az előbb szóba került, hogyha mondjuk Európában van egy ilyen érdekképviseleti fórum, és ők fölnyomják a paszteket, mint forgalmazót, hogy klónokat, kvázi hamisítványokat hoz be Európába, akkor viszont ugye a Kínából érkező az összes holmi az átmegy a vámon, és mindenki azon, hogy a pasztek küldi. Tehát na bocsánat, igen, ezt hagytam ki belőle, hogy ami egyébként más márka oltalom alá eső terméknél is működik, legyen az egy Louis Vuitton táska, vagy egy Adidas, vagy Nike, vagy bármi más ilyen termék, ott ugye ezek úgy működnek, hogy a most már NAV, megboldogult békeidőkben a vám és pénzügyőrség olyan embereit, akik Schengeni határon vagy vámkezeléssel kapcsolatban ezekkel közelebbről találkozhattak, őket a cég a saját pénzén, tehát most a Louis Vuitton, a Nike, az Adidas és a többi parfümőrök kiképezték a saját ismertetőjegyeikre, a hogy van a táska varva, milyen az embléma, hol milyen biléta van, és a többi. Ez lehet, hogy itt is egy járható megoldás lesz, hogy ő azt mondja, hogy az eredeti Typhoont onnan ismered meg, hogy a recézés... Hogy Németországból jön, a recézés másfél centi 877 darab kis szöget takar. Hologramos kártya. És akkor bizony a tökükre tudnak lépni, hogyha te megveszed, a fasztek elküldi, és a határon meg megfogják. Ez nem tűnik soknak, csak mikor ezt megcsinálják 10-szer, 100-szor, 1000-szer, és te majd egy refundot fogsz kérni, mert nem kaptad meg a terméket, akkor már annak a nagy cégnek is fájni fog, és az lesz az első, hogy nem küld hozzád abba a régióba, a második meg az lesz, hogy nem fogja ő attól a kereskedőtől, aki ugye napi 10 000-es tételt vállalja megvenni. Mert nem fogja megérni, hisz nem tudja disztributálni. Egyébként a jó oldalról. A klón nem klón között a legnagyobb érv az nem hangzott el. Azt pedig drága jó Inkvi fórumtársunk fogalmazta meg egyszer, és ez így hangzik. Tehát most szent mondatok vegyek el a számat. Azért kell drága kazánt modot venni, mert addig fogsz vele baszkódni, amíg jó nem lesz. Ha olcsó lenne, már rég kibasztad volna a kukába. Igen. Megy a Facebookra. Pont.
Na és egyébként a fejlesztésre és az új termékek bevezetésére még ráfűzök egy picit, mert ez szintén Smoker Store házatájáról jön a hír, hogy a Typhoon Eye-nak van egy update-je. A nevezhetjük ráncfelvarrásnak, faceliftnek. A 875-ös sorszámú készüléktől kezdve már ráncfelvarrott verziók kerülnek forgalomba. Az annyit jelent, hogy az 5 amperes áramkorlátot megemelik az elektronikában 7 amperre, és a 7 ohmról 5 ohmra mehetsz le legalacsonyabb ellenállással. És a Smoker Store volt annyira korrekt, ő nem, hogy mondják ezt, vásárlókövetés, nem feledkezik meg az eddigi vásárlókról sem. A régebbi készülékek esetén is elérhetővé teszik a felújítást. Wi-Fi-n keresztül frissítik magukat. Mondd, kérlek. Nem, 5-10-es csatlakozón sajnos, keresztül. Sajnos postán keresztül fog ez. Tehát a Favorit Shop, ugye ő árulja, forgalmazza Magyarországon, ő is igyekszik a vásárlók kedvében járni, úgyhogy nem kell egyenként szenvedni mindenkinek, és nem kevés postaköltséggel Németországba kiküldeni. A Favorit Shop vállalja, hogy a nemzetközi oda-vissza szállítás költségét ő állja. Annyit kér csak, hogy juttassák el az érintettek a készüléket a Favorit Shopnak. Próbálják az igényeket összehangolni. Tehát maximum egy héten belül minden készüléknek jó lenne, ha beérkezne hozzájuk. Úgy fog működni a dolog, hogy az összegyűjtött készülékeket egy csomagban kiküldik a gyártónak. Az update-et elvégzi a gyártó, minden készüléket szétszednek, kitakarítanak, frissítik az elektronikát, összeszerelnek. Egy hét határidőt vállalt erre a gyártó, és utána a megszokott módon postázni fogja vissza Dudáéknak. A költségek. Az első verzióban csak elektronika frissítés van, amit már az előbb említettem, a frissítés maga díjtalan. Utánvétel 1000 forint belföldi postaköltség fizetendő, érthető, hiszen ezt vissza is kell postázni Dudának majd a tulajdonosok felé. A másik verzió az ugye tartalmazza az előzőt, tehát az elektronika frissítést, illetve egy olyan akkuhüvelyt, ami gyakorlatilag olyan, mint az előző, amit mondjuk én is vettem, ez a teleszkópos vég, hogy 18.350-től 18.650-ig bármilyen aksit bele tudjál rakni. Viszont ez már kompatibilis, hát az enyém is mondjuk, de ez, amit most mondott éppen a Favorit Shop, ez kompatibilis ezekkel a színes gyűrűkkel, amik most a Scarabeushoz is kaphatóak. És nem mellékesen, nem 12.500 forint, hanem 8.500 forint a frissítés ára. Utánvétellel számolva így gyakorlatilag akkor 9.500 forint, ez tartalmaz a belföldi postaköltséget. Annyi van, hogy a frissítésre vonatkozó igényeket és a frissítés verzióját ugye minél előbb jelezzék az e-mail címen, az pedig a favoritwebshop@gmail.com, és akkor ki tudja tűzni a céldátumot. Én egyébként mindenkinek azt javaslom, hogy akinek van teleszkópos, nekem van. Én nem fogok még egyszer arra beruházni, kipróbáltam, tökéletesen működik ezzel a színes gyűrűvel. Úgy, ahogy ez az új verzió, akinek nincs, annak meg itt a remek alkalom, de akkor sem kell az egész készüléket kiküldeni, tehát gyakorlatilag elég csak az elektronika, az alját, a csövet letekered, a tetejéről a szépséggyűrűt letekered, és csak azt a kis pici 8-9-10 centis elektronika nyomógombos részét elküldöd, pufi boríték, a többit pedig Duda intézni fogja, tehát fölcímkézi, mindenki a sajátját fogja visszakapni. És ennyi. Tehát igen, az ilyen apró élményeken is múlik az, hogy az ember lojális marad egy termékhez vagy egy gyártóhoz. Nekem emellett még az jutott eszembe, hogy egyrészt nyilván ezért, tehát ha valaki már ájtulajdonos vagy ilyesmi, akkor ettől azért eléggé úgy érezheti, hogy igen, csak ki van nyalva a hátsója, és törődik vele a gyártó és a forgalmazó.
úgyhogy már emiatt ez egy nagy pluszpont az eredetihez. Aztán így menet közben gondolkozva nekem eszembe jutottak az én kis mehamodom az élettartam garanciájával, hogy igenis vannak pluszok az eredeti termékek mellett. Igen, nehéz lenne csak egy hiba kapcsán is fölvenni. Képzeljétek azt, aki mondjuk a kis kínai lehet, hogy még annyira se beszél angolul, mint az, aki itthon nagyon nem beszél angolul, és a kettőt összeeresztjük, azért lehetnek ott érdekes dolgok. Ez is benne van a szolgáltatásban, ezért is egy picit több. Igen. Én visszakanyarodnék egy picit még a Fastech témára, mert ott a Fastech és az Alibaba kapcsán nekem még volt egy gondolatom, hogy az Alibabával valószínűleg az a probléma, amit a Fastech-kel nem lehet, valamint a Fastech-kel meg lehet lépni, hogy a Fastech így visszavonja a dolgokat. Az Alibaba viszont, amennyire én tudom, ő igazából egy ilyen társközvetítő, vagy ilyen összehozza a kínálatot a kereslettel. És effektíve a postázást és a szállítást azt a gyártó végzi, akivel te leboltolod az Alibaba felületén. Mert hogy a úgy dolgot. Gondolod, hogy hát nem is az Alibaba hogy felületén nem a nagyjából, Fastech, hanem nem az igen. Alibaba Tehát külön, hanem ő a csak gyártó. Egy felületet, igen, egy felületet nyújt csak, és aztán majd a többit leboltoljátok. Az Alibabán keresztül forgalmazott klónokat emiatt baromi nehéz megfogni, mert nem az Alibaba nevesítve forgalmazza az egészet. Itt viszont, hogyha az AliExpress ezt csinálja, tehát ilyen Fastech módon működik, mert nem ismerem, ha igen, akkor viszont könnyen elképzelhető, hogy ott is előbb-utóbb lesújt a bárd, és könnyen lesznek meglépni ezt, hogy én úgy tudom, hogy visszavonják a klónokat. Az AliExpress is Alibaba módjára működik, tehát én most igen. Nem is tudom, valami gumikat rendeltem, mondom, ilyen nem tudom, amiből most ilyen karkötőt, meg nem tudom én miket fognak. És én azt látom, hogy a szállítást azt a gyártó végzi ott is. Aha. Hát akkor innentől kezdve közel megfoghatatlan az a forgalom. Ez így van. Ez így van. Nyilvánvaló, hogy azt jósoltuk egyébként itt viccesen, hogy valószínűleg föl fognak értékelődni a klónok, de hát ennyi. Nekem spájzoljatok, egy méregdrága spájzoljatok, spájzoljatok. Korábban igen, korábban említett méregdrága eredeti fasztekes klónom. Jó pénzért megkapható. Most vagy GT. Még egy kicsit érlelem. GT. Most már lehet az, hogy még vársz egy picit, igen, és utána eladod, hogy eredeti fasztekes klón. A piaci árnál jóval, többet fogsz érte kapni, veszel belőle két eredetit. Simán. Tudj, és majd így menni fognak ezek a sorszámok, hogy nekem a Fastech 56.712-esből van, amiből csak 340 van a világon. Az. Fiúk, nekem lassan rohannam kéne dolgozni, úgyhogy erre azt mondták a seregben, hogy egyéni szoc probléma. Oké, akkor a gépet kikapcsolom, és valahogy oldjátok meg, hogy beszélgettek tovább. Jó. Még egy adáscímet jó lenne, ha megszülnénk, és valahogy szerintem erre kéne ráfűzni most erre a klónok ellen indított támadásra, illetve hát háború, ahogy már mondták a Al Pacino féle minden héten háborúban is. Úgyhogy... Még egy kultúra rovatot beszúrhatok, elnézést. Persze. Hát én azt úgy gondoltam egyébként, hogy berakom akkor is, hogyha nem jut rá idő, hiszen állandó rovatunk az egyik. Heti hír volt, hogy Robert England, a színész, aki Freddy Kruegert játszotta, tehet arról, hogy Mark Hamill játszotta a Csillagok háborújában Luke Skywalker szerepét. Ez mind kiderült. Elmesélte anekdotaként egy műsorban, hogy annak idején elment a castingra, de nem igazán volt testhez álló szerep neki ez a Luke Skywalker-es dolog. Viszont utána hazament, és sörözgetett, és a kanapéjában héderelt akkoriban a kisztimborája Mark Hamill, és mondta neki, hogy te figyelj, Mark, menj már, nézd meg ezt a dolgot, ilyen űrös, lövöldözős dolog, menj el a castingra. Elment, és Mark Hamill így lett Luke Skywalker. Hát ezúton is gratulálok már Kevinnek.
És köszönjük Ja, hogy hozzá. ez, hallod, én nézem, néztem, néztem, hogy miről beszélsz, mert én a kultúra rovatot kattintottam meg, és nem a videót. Te a videóra gondolsz, gondolom. Nem. Én nem, ez most csak így eszembe Ja, jutott. hogy ez csak így. Hát így. Mert kiszínes kultúra. Mert a kultúra rovatot én jegyeztem, a gravitáció lett ugye a hát videó, és az egyensúly művésze lett a kultúra rovatba, majd megnézitek, mind a kettő érdekes. Pont annyira, mint az adásunk címe, de hogyha már Mark Hamill is szóba került, és a klónok, akkor szerintem stílszerűen legyen a birodalom visszavág. Nagyszerű. Remek. Remek. Nem, nem, várjál, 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 várjál. Biztos, hogy jó az így összefüggéseiben, mert a jó emberek a lázadók. Nem egy a kis képzavar megengedhető. Ja, jó, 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 rendben. Rendben. Akkor mondj egy olyan epizód címet, ami erre jól illene. Hát konkrét epizód címet nem tudok neked. Ez a baj, ez a baj. Háború a klónok ellen. Mert a klónok háborúja már volt, de és igen, erre gondoltam, igen. Én a birodalom visszavágott. De mivel nagyon kell rohannom a munkába, ezért maradjon ez. Ez marad, ez marad. Maradjon vissza, maradjon ez. Jövő héten jó megköpködjük, hogy ez miért nem volt jó. Na. Örülök, hogy itt voltatok velem. Sziasztok. Köszi, sziasztok.